éppen a belső látvány. Jó estét, hogy én is, ez Karvaj, és itt egy kis World of Tanks-el. Ez pedig az utolsó IS-8 csatám, mielőtt eladtam. Meglett az IS-7, az az XP, le lett csillagozva, ki lett játszva, be lett fejezve, kész, vége mindennek. Na mindegy, tehát IS-8 utolsó ütközete, van néhány másik replay-em, hogyha végre egyszer képes leszek rendezni a kb. 200-300 replay-emet, amit már 8.11 óta gyűjtök, és egy csomót nem tudtam kommentárral felvenni. Hogyha azokat végre sikerül rendeznem valahogy, akkor majd azok közül az IS-8 replay-eket is bemutatom külön. Egyelőre ez most egy gyors kis felvétel az utolsó IS-8 csatámról. A pálya elhalluf, ugye átépítve, tier 10-es ütközet, vannak azért tier 10-es tankok rendesen, ellenség picit jobban járt, ugye nálunk két tier 10-es tüzér van, ők kaptak oda két tier 10-es TD-t, alapvetően egyre több top tier tankjuk van, jó van. Mindegy, szakasztásaim Henshelver a Vatempétől, T-54-ben és MX-4-2-3, azaz Csőrike a kis pattonyában. Épp hogy 100-dal több HP-m van. Szóval az IS-8-ról sosem voltam túl nagy véleménnyel. Én alapvetően egy esti-féle játékos vagyok, tehát nem baj, hogy lassabb, kevésbé mozgékony, de van egy betonfal a frontjára ragasztva, és az nekem teljesen jó. Igen, nem kell olyan sokat filózgatni azon, hogy úgy kell játszani egy igazi nehéz tankkal. Az IS-8 valószínűleg több ügyességet megkövetel. Illetve mikor volt IS-8-a bemutatom, akkor azt mondtam, hogy ne tegyétek rá a motort és a tornyot, mert felesleges. A tornyot mindenképpen tegyétek rá, mert gyorsabban töltötök és egy picit jobban páncélozott, bár ezt nem tudnám biztosan mondani, de gyorsabban tölt, az azért elég komoly különbség, illetve a motor sem árt, mert alapvetően ennek a tanknak semmiféle páncélata sincs. Sideslipen sem tud, mert a frontja furcsa módon fogom kifejezni, mint hogyha a frontja szélesebb lenne, mint az oldal, tehát hogy a sideslipen akkor is a frontját tudják lőni, amit beütnek. Ha meg az oldalát lövik, azt is beütik, szóval igazából mindegy. Viszont nagyon gyors tank, és gyorsabban tölt, mint az STI, hiába van neki csak egy töltőse, nem pedig kettő. Nem igazán értem a dolgot. Ugyanaz az ágyúval, ugyebár. És a végére egészen megszerettem, szóval ha nem kéne az, hogy el kell adnom a következő tankomhoz, meg lenne végtelen garázshelyem, végtelen legénységem, végtelen pénzem, meg is tartanám ezt a tankot, mert alapvetően szórakoztató, mikor valakiket megflankolunk, 50-nel tud gurulni ez a tank, 40-nel mondjuk, nagyon gyorsan helyzetet tud változtatni, eltűnt az összes életerőben miatt a bal lépésem miatt, hogy kiálltam az Object 268 elé, aztán még a tüzérség is belőtte, és utána Csőrike is majdnem ott tartott engem a következő tüzérségi lövés idejéig. Szóval meg lehet ezt szeretni, csak idő kell hozzá, legalábbis nekem idő kellett hozzá, mert tényleg rengeteg potenciál van abban, ahogy flankelni képes ez a tank, meglepni az ellenséget oldalról, hátulról. Konkrétan pont ez a pálya volt az, ahol ezt először felismertem, hogy milyen szivatós kis tank, mert annyira gyorsan helyzetet tud változtatni. A lényeg az, hogy nem a frontvonalon kell állni, nem nekünk kell tankolni a sebzést, nem nekünk kell elijeszteni az ellenséget, nekünk meg kell őket lepni. Tehát ez a tankok Loki-ja, míg STI a Thor, mondjuk, talán. Szóval, alig vannak szakasztásaimnak már életereje, nekem is alig van életerőm, jól állunk, viszont 3-0-ra vezetünk, ebből pedig egy tier 10-es tankod, ez konkrétan az, amelyik belém lőtt egyet, aztán bele is halt a dologba, szóval áldozom, nem volt hiába való. És közeledik itt egy L100, ez az full HP-s L100, én az alsó lemezét be tudom lőni, máshol nem, a Patonnak még talán az is nehéz egy picit, nem is tudom, Patonnak tier 10-es ágyú, olyan biztos tier 10-es ágyú van, akkor mondjuk, hogy beüti az is nagyjából gond nélkül. Ide beálltam inkább, mert a tüzérség az könnyen belül ide a domboldalra, itt már annyira nem, hát meg tudok valamit lőni, közben várom, hogy érkezik az L100, akkor mint egy menekülő útvonalam. T-62-tel mögöttem, L100 mögöttem, mi akkor az L100, és ott van, és közelik az L100, most látni a térképen. Hátba akartam lőni azt a T-62-et, de innen nem lehet rálátni, szóval eddig nem csináltam semmit. 200 XP volt, azt hiszem az utolsó, tehát egy kegyetlen egésznapos IS-8 XP farmnak a legvégén vagyunk túl, vagy hát ez a legvége ennek az XP farmulásnak, és nem akarok semmi szabad XP-t költeni a dologra. Mondom, meglepem az elszállat, felmászok, teljesen ki kellett tennem a tankomat, mert ágyúsérülésem nincsen. Oldalba lőttem, lepattantam, visszasunnyogtam. Ezt egyébként csak azért mentem így rá az eszembe, mert nem érdekelt. Tehát eltelt 5 perc, 7 tank elpusztult az ellenségből, mi alig vesztettünk eddig tankot, és még nem sebeztem ellenséges járművet, mert olyan, mint hogyha, nem tudom, nem ez a pálya lenne megfelelő, hogy
Mint hogy folyamatosan úgy helyezkednének az ellenséges tankok, hogy én véletlenül se tudjak sebezni semmit. Tehát rendesen meg vagyok szivatva. A végén már nem érdekelt, ha egyszer meg tudom lőni ezt az elszállat, akkor már boldogan halok meg. De az elszállat nem engedte magát, nem hagyta, hogy bejussam az oldalát, ugye lepattantam. És most jön az, hogy a disznófejű nehéz tank elindul felém. Talán mindjárt egy kis szünet múlva. Mindegy. Tehát ez már szimplán frusztrációból volt, mert egyszerűen nem tudtam még semmit sem sebezni ebben a csatában, és alig van hátra 500 HP-n. Tehát... tankolni sem tudok már, azért sebeztesek van, annak az E100-nak egy lövés vagyok. Általában nem okoznak neki gondot, hogy bejusson. És most jön az, hogy az E100 rájött, hogy ezt vesztették, valami húst még összeszed magának, úgyhogy futi-futi Benny Hill módszerrel menekülünk a térségből, a szituációból. Fantasztikus. Örültem, hogy nem zúztam össze az egész tankomat, vártam, hogy esetleg az E100 után, ami jön, azt hiszem, hogy nem fog engem követni. Én pedig mehetek utamra, és közben üvöltöztem szakasztársaimnak teljesen keresztül, hogy én sose halok meg! Sose halunk meg. Elég komikus volt. Jót rögtünk rajta. Tehát nem sebeztem semmit, viszont nem fogok meghalni. Az utolsó meccsemet az IS-8-al túl fogom élni, és eladom a tankot épségben, vagy hát előtte megjavítom, mert elég sok életre hiányzik. Merre van még itt? Merre van még itt? Mi van még erre? Jaktiger, E75, a tüzérség, aki lesz belőlem majdnem 600 HP-t, egyébként egy barátom, aki becset, ez a 10-es becsettel játszik, mesélte, hogy igen, a becset 15-155-58 sok számnak. Az átlag sebzés a lövésenként olyan 300, főleg, hogyha csak lassan tud, ja, belém 600-at vert, és ez még átlagos, tehát nem tudom. Egy kezemben meg tudom mondani azoknak az alkalmaknak a számát, mikor a becset belém 300-at sebzett bármikor. Körülbelül. Szóval sose hallunk meg, de azért keresünk még valami sebzést, hogy nem tudom, igazából semmi dolgom nincs. 15-5-re megnyerjük ezt a meccset lazán, de még nem vittem be sebzést ellenséges járműbe. Ez a búcsú köröm, valami emlékezeteset. Meg vagy te nyomorult! Tüzérséget utáljuk. Hagytam benne 55 HP-t, persze. Mégis ez nem egy olyan 4-96-as sebzési ágyú, szóval elfogadható. De már van egy lövésem is, van még két tüzér, nem igazán bíztam a szerencsémben, hogy bármelyiket meg tudnám még lőni, de a becset úgy néz ki, hogy nem akar fedezékbe maradni. Ugye francia tankocska megy vagy 70-nel, de az IS-8 elég mozékony, hogy beérje. Búcsú becs, 490 bevitt sebzés, tadá, de túléltem. Jó estét vagyok, Karl.